Milyen csúcs telefonokat várhatunk idén tavasszal? Ebben a rövid összefoglalóban 5 olyan telefonról lesz szó, amik március végéig piacra kerülnek. Igazán izgalmas készülékeket kapunk majd. Az idei év tavasza természetesen a Snapdragon 888 jegyében fog telni, ez a jelenlegi leggyorsabb Qualcomm lapka, így a gyártók ezt fogják a zászlóshajó telefonjaikba építeni. Lássuk most azt az 5 telefont, amire érdemes lesz figyelni. Elsőként itt a Xiaomi Mi 11 Pro. A jelenlegi csúcsból, az Mi 11-ből a gyártó több mint 1 millió darabot adott el a bemutatót követő 3 héten, és egyelőre nagyon úgy tűnik, az érdeklődés nem lanyhul. A várakozások szerint ezen csak a még erősebb Pro verzió megjelenése változtathat. Az Mi 11 Pro 6,81 hüvelykes 2K felbontású kijelzővel érkezik. A felbontás 3200x1400 képpont lesz, a pixelsűrűség pedig 515 ppi. Támogatni fogja a 120 Hz-es frissítési és a 480 Hz-es mintavételi frekvenciát. A Snapdragon 888 processzor mellett ez a telefon LPDDR5 és UFS 3.1 tárolási technológiát fog használni, és várhatóan érkezik belőle 16 GB-os verzió is. A főkamera 50 megapixeles lesz, mellette találunk majd egy új zoom kamerát is, amelynek maximális zoomja nem kevesebb, mint 120-szoros. A telefon támogatni fogja a 120 wattos vezetékes és az 55 wattos vezeték nélküli gyors töltést. Az akkumulátor kapacitása 4000 mAh felett várható. Egyes információk szerint az Mi 11 Pro már márciusban megvásárolható lesz. Sorban a második a OnePlus 9-es sorozata. Az új OnePlus 9 zászlóshajó sorozatnak minimum 2 változata lesz, ezek a OnePlus 9 és a OnePlus 9 Pro. A specifikációk alapján a OnePlus 9 Pro a Snapdragon 888 procival érkezik. Az előlapon a Sony 32 megapixeles kamerája lesz, hátul pedig 2 főkamerát találunk majd, amikben 48 megapixeles Sony IMX689 szenzor dolgozik majd. Kapunk majd egy ultraszéles látószögű és egy makroobjektívet is. A hírek szerint a OnePlus 9 Pro 4500 mAh kapacitású akkumulátort kap, ami támogatja a 65 wattos vezetékes és a 40 wattos vezeték nélküli töltést. Fontos jellemzők közé tartozik még a sztereó hangsugárzók beépítése és az IP68-as por- és vízállóság. A várható indulás ennél a készüléknél is március, de inkább a hónap vége felé. Harmadikként itt a Redmi K40 Pro, egy újabb zászlóshajó, amely 2021 első negyedévében érkezik. Egy friss pószter szerint ez az eszköz február 25-én már be is mutatkozik. A telefon természetesen a Snapdragon 888-at használja majd. A telefon várható ára $463 lesz. Túl sok információ sajnos nem szivárgott ki egyelőre, de várhatóan 4000 mAh akkumulátort kap, de hogy milyen töltési lehetőségekkel, azt még nem tudjuk. Jó hír ugyanakkor, hogy a verebek azt csiripelik, hogy a kijelző egy Samsung OLED panel lesz, ami támogatni fogja a 120 Hz-es képfrissítést is. A telefon a Snapdragon proci mellé LPDDR5 memóriát és UFS 3.1 háttértárat kap. A megjelenés tehát február 25. Megérkezik tavasszal a Meizu új csúcstelefonja is, a 18-as sorozatba tartozó Pro nevű készülék természetesen a legerősebb Snapdragon egységet kapja. Várhatóan 4500 mAh akkumulátor kerül bele 40 wattos gyors töltéssel. Ez némileg elmarad a vártól, a Meizu ezen a területen egy kis lemaradásban van a konkurensekkel szemben. A Snapdragon 888 mellett a Meizu 18 sorozat 120 Hz-es Samsung E4 OLED kijelzőt fog használni Full HD Plus felbontással. Az új telefon árát még nem ismerjük, a megjelenés ideje itt is március. Ötödikként egy érdekes telefon a ZTE Axon 30 Pro. Az ZTE-t már temettük, de feltámadtak hamvaikból, és elsőként mutattak be olyan telefont, amiben a kijelző alatt van a selfie kamera. A hírek szerint ennek minősége még nem tökéletes, de ha minden igaz, idén már jön a javított verzió az Axon 30 Pro-ban. A telefon nem csak a selfie kamera miatt lesz érdekes. A hátlapi kamera terén is úttörők szeretnének lenni, így ha minden igaz, akkor a telefon kap egy 200 megapixeles főkamerát, amihez a szenzort természetesen a Samsung szállítja. A kamera még 4:1 pixel összevonással és brutális méretű 50 megapixeles képeket készít majd, de ha 16 pixel dolgozik össze, akkor is 12,5 megapixeles fotókat kapunk.
A kamera további érdekessége lesz a 2-s natív ISO, illetve a 16K-s videók felvételének lehetősége. Mit lehet erre mondani? Brutális. A telefon megjelenésének várható időpontja 2021 március. Ahogy látható, izgalmas tavasz elé nézünk, bitangerős telefonok érkeznek, amiknél várhatóan érdekes kamera megoldásokkal is találkozhatunk majd. Ahogy látható, a fényképezés minőségének javítását a gyártók nem egyformán képzelik el. A Xiaomi 108 megapixelről visszalép 50-re, de várhatóan jóval nagyobb szenzorméretet és persze jóval nagyobb pixelméretet kapunk. A OnePlus a régi értékeket őrzi, amit mutat, hogy nem az őrült nagy felbontásban látja a jövőt, hanem továbbra is az azonos felbontású kamerapárosokat részesíti előnyben. Az ZTE viszont nem kispályázik, megkapjuk tőlük a piac legnagyobb felbontású szenzorával szerelt mobilját. Kérdés, hogy melyik megoldás lesz a legjobb. Ha van véleményetek a témában, akkor írjátok le a hozzászólásokhoz, kíváncsi vagyok, szerintetek melyik kamera kialakítás lesz a győztes. Köszi, ha végignézted ezt a videót, ha tetszett, nyomj rá egy bazi nagy lájkot, és persze ne feledkezz el feliratkozni se a csatornára. A harangra is kattints, hogy ne maradj le egyetlen adásról sem. Sziasztok!